A Vive készülék legnagyobb haszna, hogy egyszerű, kis helyen elfér, és nagyon fontos információkat tud szolgáltatni a szívünkről. A cégcsoport úgy döntött egy pár évvel ezelőtt, hogy belevág egy mini EKG kifejlesztésébe, amely a Kozman György akadémikus professzorral, illetve a Városmajor úti Klinikával, Merkeri Béla professzor úrnak az irányításával történt. Semmi más feladatunk nincsen, mint ezt a két érzékelő fém lapockát ujjunkkal meg kell fogni, és nagyjából 1 perc alatt elkészül egy jó minőségű EKG. Az a kiemelkedő jelentősége, hogy az értékelés az automatikusan történik. Ezek az eredmények aztán egy bármelyik okostelefonon megjeleníthetők, megtekinthetők, archiválhatók, megőrizhetjük egymás után, bármikor bemutathatjuk a minket kezelő orvosnak. Ezt kétféleképpen tehetjük meg. Az egyik megoldás az, hogy a telefonunkban ezt elmentjük, a másik, hogy PDF formátumban ezt a leletet az EKG-val együtt elküldjük bárhova e-mail formában. Éppen az ifjúsági vízilabda válogatott pályamérése zajlik. A pályaméréseinket nagyon jól kiegészíti ez a kis EKG rögzítésre alkalmas Vive eszköz. Nem egyszer fordul elő, hogy edzés közben vagy meccs közben jelentkeznek a ritmuszavar érzések. Ilyenkor akár a szív pitvaraiból, akár a kamrákból jövő életveszélyes ritmuszavar jeleit is láthatjuk a Vive készüléken. Amennyiben ritmuszavar gyanúja merül fel, akkor a sportoló kivizsgálása a klinikán fog folytatódni. Magyarországon évente közel 15 000 infarktusos esetet regisztrálnak. A posztinfarktusos gondozásnak, beteggondozásnak és betegkövetésnek a kulcs eleme az, hogy a beteg és az orvos együtt tudjon dolgozni, és ezt a közös munkát nagyon jól tudja segíteni a Vive készülék, hiszen a betegnél tud olyan ritmuszavart rögzíteni, például a pitvarfibrillációt, amely adott esetben a betegség előrehaladását tudja jelezni, illetve szükségeltethet egyes terápiás változtatásokat is. Tudjuk azt, hogy a betegeknek jelentős részénél a pitvarfibrilláció teljesen tünetmentesen jelentkezik, ami azt jelenti, hogy akár tartósan is fennállhat a betegnek a ritmuszavara, ebből ő mégsem érez semmit. Ha van egy ilyen készülék, akkor például 65 év fölötti korosztályban lényegében egy EKG szűrésként szerepelhet, hogy a tünetmentes pitvarfibrilláció felismerésre kerülhessen minél hamarabb. Jól alkalmazható ez a terápiának a monitorozására, hogy hatékony a gyógyszeres kezelés például, vagy hatékony volt az ablációs kezelés, ugye a beteg saját magának le tudja ellenőrizni, hogy éppen milyen a szívritmusa, vagy ha éppen panasza van, akkor gyorsan otthon ezt azonnal a panasz kezdetétől számítva 1 percen belül tud egy EKG-t húzni. Ez a készülék kifejezetten sokat tud nekünk segíteni, főleg a szisztol és szívelégtelen betegeknél, akiknél fontos a nagyon szoros követés, hogy lássuk azt, hogy mikor változik meg a beteg állapota. Ebben a betegcsoportban sokat tud nekünk segíteni, ha van egy eszköz a kezünkben, amivel otthon tudjuk monitorozni őket. Az eddigi visszajelzések kb. 40-45%-a úgy gondolja a partnereinknek, hogy megmentette az életét. A Vive készülék tökéletesen alkalmas arra, hogy minden családban bármikor panasz esetén el tudjunk készíteni egy EKG-t, ezt megfelelő módon archiváljuk, és adott esetben azonnali eredményhez jussunk. Éppen ezért javaslom önöknek, hogy egy ilyen kreditkártya nagyságú eszközzel rendelkezzenek.